Hát sziasztok, jó reggelt kívánok mindenkinek, és napszak szerint azonnak, akik majd később nézik meg a videómat. Ez a videó most arról szól tulajdonképpen, hogy hogyan jut el hozzánk a labdarúgás ebben a mai világban, ebben a posztmodernnek mondott, késő posztmodernnek mondott időszakban. Hát ugye elég világos, hogy a digitalizáció hihetetlen ritmusú terjedésével a labdarúgás élvezete is átalakul, és bizonyos értelemben arról van szó, hogy minőségi változás történik. Mire gondolok? Arra gondolok, hogy ma tulajdonképpen, ha kíváncsi vagy egy mérkőzésre, amelyik természetesen nem az alacsony osztályokban van valamelyik nemzeti bajnokságban, hanem mondjuk a második vagy a harmadik osztályban, vagy egy utánpótlás válogatott meccsre, vagy egy felnőtt válogatott mérkőzésre, egészen biztos, hogy találsz olyan streamet, amelyen keresztül ezt a meccset meg lehet nézni. Az már mindjárt egy nagyon komoly kérdés, hogy az legális stream lesz-e. Ugye tele van az internet olyan kalóz stream csatornákkal, amelyek átveszik legális engedéllyel közvetítő oldalaknak a közvetítését, és teszik elérhetővé az emberek számára. Ez nyilván jogilag erőteljes probléma, viszont a felhasználó oldaláról pedig nem az, hiszen te, aki igénybe veszed, nem követsz el semmit, az követel bűncselekményt, aki ugye ezt közvetíti a te számodra, meg az emberek számára. Tehát mindjárt egy nagyon komoly kérdés merül fel, hogy ezt a területet ez a terület hogyan lesz majd szabályozva, lehet-e szabályozni, ugye lehet-e az a demokratikus joggal szembe menni, hogy az alap előfizetéseiden túl még plusz előfizetéseket szednek be cégek azért, hogy láthassd a mérkőzéseket, és ezáltal kizárnak embereket belőle. Tehát ez a jövőnek egy nagy vitája lesz, hogy vajon az a megoldás, hogy plusz költségeket szednek, vagy adott esetben nem fognak plusz szedni, hanem mondjuk a hirdetési bevételek azok, amikből azok a cégek, amelyek közvetítenek, jól fognak járni. Ez tehát egyértelműen látszik, és az is látszik, hogy egyre kényelmesebb az embernek a labdarúgást megtekinteni. Mit értek ezen? Nagyon érdekes újításokat lehet észrevenni az elmúlt években, tehát ez nem évtizedekre megy vissza, az elmúlt években a labdarúgás közvetítésében. Ugye már Magyarországon is megjelent olyan stream csatorna, és én bátran mondom, mert az újító, a pozitív példa, az legyen is pozitív példa. Ha megnézitek mondjuk az Arena 4-nek néhány közvetítését, nem mindegyiket, természetesen ez horribilis pénzekbe kerülne nyilván, de nagyon sok közvetítésében nagyon komoly elemzések vannak. Tehát nézed a laptopon a meccset, és a közvetítés ablakában, ennél egyszerűbben nem tudom elmondani, a közvetítés ablakában megjelennek különféle feliratok, amelyekre rákattintva a mérkőzés rengeteg adatát meg tudod találni, merre futnak a játékosok, mennyit futnak, hogy mennyit játszott, milyen lövései voltak, milyen volt az XG-je, stb. Tehát egészen megdöbbentő, hogy ilyen pillanatra készen lehet nézni az adatokat. Ez mindenképpen ez is a jövő, ezt nem kell nagyon ragoznom, és ez kényelmesebbé teszi a számodra azt, hogy nézd a mérkőzéseket. Én úgy képzelem, hogy a jövő közvetítésében ez egyre inkább el fog terjedni, és gyakorlatilag az ember meccs közben folyamatosan követheti a kedvencét, vagy adott esetben az egész mérkőzés statisztikai adatait. Már olyan típusú közvetítés is van, amikor egy-egy játékos mozgására fókuszál a kamera, és te nézheted egész mérkőzésen adott esetben a kedvencedet. Ez egy nagyon sajátos dolog. Én annak idején, amikor kezdő sportújságíró voltam, tehát elkezdtem ezzel egy picit komolyabban foglalkozni, ez ilyen 15-16 éves koromban volt, akkor nagyon sokszor elmentem a meccsekre, és azt néztem, hogy egy-egy játékos hogyan mozog. Ebből rengeteget lehet tanulni, ezt nektek is ajánlom egyébként élőben megnézni. Azonban sose gondoltam volna,
hogy egy ilyen típusú nézetből aztán lesz egy speciális közvetítés, mert ma már ez is elérhető. Tehát amellett, hogy veszélyben van az a fajta demokratikus jogunk, hogy megnézzük plusz fizetés nélkül a kedvenceink mérkőzéseit, és valószínűleg abba az irányba megy el a történet, hogy fizetni kell a különböző jó és még jobb mérkőzések megtekintéséért, aközben pedig a szolgáltatás minősége valami elképesztő módon javul, és nagyon-nagyon-nagyon sok mindent meg tudsz nézni. A futball mediatizálódásának árnyoldaláról, fényoldaláról beszéltem eddig, most egy picit menjünk vissza megint az árnyoldalra, ez pedig az, hogy mivel a közönség, az ezerfejű Cézár szinte folyamatosan szeretné nézni a kedvenceket, ezért egyértelműen és világosan a média hatására megtörténik az, hogy csapágyasra járatják a játékosokat. Tehát valószínűleg ebben is szükséges lesz majd szabályozás, és ezt nem a tévétársaságok fogják kiküzdeni, mert a tévétársaságok pont abban érdekeltek, hogy minél többet lássuk mondjuk Szoboszlait, minél többet lássuk Messit, minél többet lássuk Cristiano Ronaldót és a legújabb sztárokat, mert most már azért a Jude Bellingham és más játékosok azok, akik ugye akik a Yamal, akik az igazi nagy sztárok, tehát ezt nem ők fogják nekünk kiküzdeni, sőt, ők ennek ellenében fognak dolgozni, hanem a nemzeti szövetségeknek kell keményebben fellépni azzal kapcsolatban, hogy azt mondják, hogy húzunk egy határt, egyszerűen az orvostudománnyal konzultálva, és azt mondjuk, hogy ezt a profi labdarúgást egyszerűen fizikailag nem lehet bírni úgy, hogy valaki mondjuk egy idényben 70 nagyon komoly meccset játszik, és akkor egyszerűen jön egy szabályozás, hogy akkor 70-nél többet nem játszhat. Ez nyilván nagyon sok csapatnak negatív lesz, mert ők csapágyasra akarják járatni a játékosokat, de egyszerűen a játékosok védelme érdekében, annak védelmében, hogy ők egészséges emberek maradjanak, annak védelmében kellene ezen is gondolkodni, hogy mennyi az annyi, tehát mennyit játszhat egy játékos. Tehát látjátok, hogy látszólag ugye csak annyi történik, hogy a platform, amelyiken keresztül ugye nézed a mérkőzést, az változik meg. Úgy is mondhatnám, hogy egyre inkább közelebb jut hozzád, és a saját ágyadba költözik ugye a labdarúgás közvetítése, mert az eszközökön keresztül ugye a saját ágyadban nézheted, nem pedig a TV képernyő kijelzőjén. Nagyon sokszor előfordul az, hogy az ember a számítógépet vetíti ki az okos TV kijelzőjére természetesen, tehát hogy ez milyen jó, de közben pedig vannak ennek nagyon komoly árnyoldalai. Most ezen a ponton felvetettek a kérdést, hogy tanár úr, itt már a játékosok állapotáról te beszéltél, hogy mi a megoldás, de akkor mi a megoldása a stream csatornák kapcsán, mert nyilván az se jó, hogy kalóz streameken nézik az emberek a mérkőzéseket, hiszen a kalóz streamekről rengeteg vírus juthat be az ember számítógépébe, ráadásul az egész, ha nem is te, mint felhasználó csinálsz jogtalan tevékenységet, de az, aki megkárosítja a közvetítő csatornát, aki fizet ezért, a rendezőknek, vagy éppen annak a szövetségnek, amelyik ugye ott áll a mérkőzés mögött, hogy ennek mi a megoldása. Én azt hiszem, hogy és ezen nem lepődtök meg, akik ismernek engem, hogy nemzeti szinten lenne erre megoldás. Tehát egyszerűen arra gondolok, hogy nem szabad eladni olyan cégeknek a nemzeti bajnokság mérkőzéseit, amelyek fizetőssé teszik, plusz fizetőssé teszik azoknak a meccseknek a nézését. Itt szeretném hangsúlyozni, bár hiába való, biztos, hogy lesz olyan kommentem, aki elkezdi mondani, hogy amúgy is fizetsz a közvetítésekért. Persze, amúgy tudom, hát hiszen az előfizetői csomagban ott van benne az, hogy nem tudom, Sport 4 vagy ilyenek, fizetsz érte. Persze, de pluszban nem kell fizetni azért még egy plusz szolgáltatónak, hogy az ember nézhesse a nemzeti bajnokság küzdelmeit, mert te egyébként egy adózó állampolgár vagy, és a nemzeti bajnoksághoz valamilyen módon mindenképpen hozzájárulsz, valamilyen módon a te adód az ott van ezeknél a mérkőzéseknél. Tehát neked elvileg alanyi jogod van arra, hogy a TV előfizetési díjakon túl ne kelljen fizetned
azért, hogy a Nemzeti Bajnokságon mérkőzéseit lásd. Szeretném hangsúlyozni, hogy Magyarországon nagyon jól van, de Magyarország ebben a témában egy kisebbségben van, számos országgal szemben. Szeretném például hangsúlyozni, hogy Olaszországban nagyon-nagyon komoly plusz költség van, akkor, hogyha azt a csatornát akarod nézni, amelyik kizárólagos közvetítő joggal bír a Serie A és a Serie B mérkőzéseire. Tehát ez itt kopogtat az ajtóban, és lehetséges, hogy lesz olyan korszaka a magyar labdarúgásnak, amikor ez megtörténik. Na, ennek kéne elébe menni, és nagyon fontos, hogy megtartsuk azt, hogy a Magyar Nemzeti Bajnokság közvetítési jogain ne nyerészkedjen senki, ne az legyen, hogy egy cég óriási hasznot szed be magának azért, mert az emberek mondjuk a Fradi, vagy a később majd feljavuló Újpest mérkőzéseit ugye plusz pénzért kell, hogy nézzék. Ugyanez a helyzet a válogatottal is, tehát a futball mediatizálódása nem vezethet oda, hogy a nemzeti válogatott mérkőzéseit plusz költségért tudjuk csak megnézni. Megint hangsúlyozom, hogy természetesen az alapközvetítésnek is van díja, hiszen te egy csomagot fizetsz ki, és abban a csomagban ott van az M4, meg ott van egy csomó más csatorna, tehát mondjuk én nem nagyon tudom, hogy mennyik ezek a televíziós csomagok, de mondjuk 5000 vagy 10.000 vagy 15.000 forintot fizetsz ki ugye a havi előfizetési díjnak a megfelelő szolgáltatónak, Diginek, Telekomnak, mindenféle egyebeknek, és ennek következtében ugye fizetsz érte. Most épp ezért nem lenne szabad engedni azt, hogy te pluszban még valamilyen tévécsatornának fizess azért, hogy a válogatott mérkőzéseket nézd. Még egyszer szeretném hangsúlyozni, a magyar nézők ezen csodálkoznak, hogy én miért mondom ezeket. Azért mondom ezeket, mert Magyarország ebből a szempontból egy üdítő kivétel. De abban a pillanatban fogod érzékelni azt, amit mondok, ha a Ferencváros bejut a jövő idényben, és ezt kívánom, és ezt remélem, hogy bejusson, a Bajnokok Ligája főtáblájára, ugye erre a nagy táblára, amit ugye most a Liverpool nyert meg, és akkor azzal fogsz találkozni, hogy a Ferencváros mérkőzéseit lehetséges, hogy nem tudod megnézni. Tehát mondjuk az RTL azt fogja mondani, amelyik ugye a közvetítési jogokat most birtokolja, hogy ő a streamre rakja a Ferencváros meccsét, és akkor fizess pluszban azért, hogy te a Ferencváros mérkőzését megesd, tehát fizess elő az RTL streamre, ami, ha jól tudom, most 3000 forint, akciósan talán 2000, nekem nagyon régóta van egy, és akkor nekem a 2000 forintos van, tehát, hogy megeshet az, hogy egyszerűen nem tudod, nem jut el hozzád a történet. Abban a világban, ahol egészen elképesztő dolgok történnek. Itt még egy példát szeretnék mondani, ami hihetetlen és óriási távlatokat nyit. Számos országban nyitnak ilyen 4D-s mozikat, ahol ott ülsz a lelátószerű, ilyen kiképzett mozi vászon előtt, és a mozi vásznon 4D-s hatásban ott van előtted a mérkőzés. Tehát tulajdonképpen olyan, mint ha ott ülnél a stadionban. Tehát akkor, amikor ilyen szolgáltatások vannak, ilyen csodálatos dolgokat lehet látni számos országban, akkor ezzel együtt pedig kell figyelnünk arra, hogy hozzájussunk demokratikusan ahhoz, hogy megnézhessük ezeket a mérkőzéseket. Van, aki erre azt mondja, hogy tanár úr, ez mind, amit elmondtál, ez nem érdekes, hiszen ugye úgy is vannak kalózstream csatornák, amelyek mindent közvetítenek, te is ezzel kezdted ezt a videódat. Ez igaz. De az is nyilvánvaló, hogy ezeket fogják szabályozni. Tehát hiába születik, nem tudom, 100 kalózstream csatorna, egyszer csak kijön majd az internetes megoldás, az a technikai megoldás, hogy az illegális közvetítést meg fogják állítani, nem engedik azt, hogy az emberek ezt lássák. És még egyszer szeretném hangsúlyozni az illegális közvetítések kapcsán, hogy rengeteg a kártevő veszély. Tehát egyszerűen el sem tudod képzelni, hogy akkor, amikor te nézel ilyen oldalakat, és akkor felugrálnak az ablakok, ugye, meg mindenféle furcsa dolgok történnek a gépeddel, hogy akkor éppen mit kapsz. Ugye? Tehát nagyon-nagyon fontos az, hogy ezért is egy kicsit óvatosak legyünk ezekkel a furcsa kalóz stream csatornákkal.
csatornákkal. Na, tehát igyekeztem megvilágítani a futball mediatizálódásának számos kérdését. Erről nyilván egy sokkal komplexebb, sokkal összetettebb, sokkal hosszabb előadásban kellene beszélni, de a jövő labdarúgásának és a jövő labdarúgásával foglalkozó szakembereknek ezek nagyon fontos kérdések. Nagyon fontos kérdés az, hogy maradjon ingyenesen elérhetővé válva, ingyenesen elérhető a nemzeti bajnokság, a válogatottak mérkőzése. Nagyon fontos kérdés az, hogy a mediatizálódás ne jusson el oda, hogy a játékosok csapágyasra vannak járatva, és olyan mértékig ki vannak használva, hogy mondjuk egy 10 évvel a pályafutásuk után kerekesszékben fognak majd csak tudni közlekedni. Tehát ezek mind olyan kérdések, amik nagyon fontosak, és ezzel együtt pedig nagyon jó dolgok is vannak. Ugye az elképesztő mennyiségű adat, ami mindenkinek egyre inkább a rendelkezésére áll, az egy csodálatos dolog, mert ugye ezek jó voltából mélyebben látod a labdarúgást, és nagyon sokszor megtörténik az, hogy az ember valamit empirikusan lát, és aztán kiderül, hogy nem pontosan úgy látta, nem pontosan jól látta a dolgot. Tehát ugye nem az történik, amit első blikre látunk, és az adatelemző programok, ezek nagyon-nagyon sokat segítenek ahhoz, hogy egy kicsit mélyebben értsd meg a labdarúgást. Én is csináltam most nemrég egy ilyen videót, ezt nézzétek meg, ha van időtök, amikor egy picivel mélyebben mentem bele a Gulácsi teljesítményébe, és abból látszott, hogy a játéknak milyen elemeiben jó, milyen elemeiben gyengébb, és milyen elemeiben kimagasló, és ez is kiderült a videóból, hogy a játék legtöbb elemében kimagasló Gulácsi Péter, tehát a számok alapján nem volna reális az, hogy őt elküldjék, vagy háttérbe szorítsák a Lipcsében, mert hogy a fiatal kapus ugye idővel fog majd tudni nyilván ilyen számokat produkálni, vagy lehet, hogy éppen már most is, de az nagyon meglepő lenne. Tehát visszatérve a lényegre, ugye az adatok egyre jobban lehetőségként, egyre hatalmasabb mennyiségben állnak rendelkezésre, és én a jövő foci közvetítését úgy képzelem, hogy nézed a mérkőzést a saját kezedben fogod felületen, és ott van a mérkőzés közben a képernyőn, ahogy mondtam az Arena 4 kapcsán, ott van iszonyatos mennyiségű elérhető adat, amiket nem tolnak az órodba, tehát nem az van, mint néhány skandináv közvetítésben, hogy nézed a meccset és állandóan futnak az adatok, és a végén már a meccset alig tudod látni. Nem ez fog történni, hanem az fog történni, hogy bármire rá tudsz kattintani. Tehát mondjuk mit képzelek én, megy a szoboszlai helyzete, ellövi a labdát, és te megállítod a képet, rákattintasz szoboszlaira, vagy rákattintasz a labdára, és akkor mutatja mondjuk, hogy hány kilométer per órával ment a labda. Vagy rákattintasz Szoboszlaira, és mutatja azt, hogy Szoboszlai eddig ezen a mérkőzésen milyen teljesítményt nyújtott, hány kilométert futott, ezzel hányadik a saját csapatában, és így tovább. És közben pedig visszakattintod, és megy tovább a közvetítés természetesen. Tehát a jövő labdarúgó streamjei, azok ebben a formában fognak működni, és hát az is egy nagy kérdés, erről még hadd beszéljek egy pár mondatot, hogy hogyan alakul át a riporter szerepe. Én azt hiszem, hogy a riporter funkciója egyre inkább meg fog szűnni, egyre inkább arra fog korlátozódni, hogy bizonyos látványelemeket interpretál, és simán el tudom azt képzelni, hogy mondjuk egy 5 vagy 10 év múlva a labdarúgás közvetítése az riporteri szinten úgy fog átalakulni, hogy egy mesterséges intelligencia program által létrehozott virtuális közvetítő fog megjelenni, aki tulajdonképpen az adatokat fogja elmondani nekünk, azokat, amiket talán egy kicsit kevésbé látunk, kicsit mélyebb összefüggésekben mondja el, amit mond, és nem fogalmaz meg értékítéletet valamelyik csapattal szemben, de természetesen meg létrehozható egy olyan közvetítő program is, amelyik mondjuk a válogatottaknál annak a csapatnak szurkol, és annak a csapatnak a szurkolói szemszögéből is nézi és közvetíti a mérkőzést. Ez egy programozási kérdés természetesen. Úgyhogy látjátok, ez borzasztóan izgalmas, hogy milyen irányba megy a futball, de azt egyértelműen látni kell, hogy a futball mediatizálódik, és erre nekünk magunknak is, nemzeti szinten is, magunknak is, a játékosoknak is, és a játékosokat
fenntartó vállalkozásoknak is kell reagálnia. Tehát ezekre a kihívásokra mindannyiunknak kell reagálni, mindannyiunknak kell ezen gondolkodni, és ezt szolgálta, ezt a közös gondolkodást szolgálta az itt most általatok megnézett videó. Remélem senki nem érzi azt, hogy húztam az időt. Nagyon sok mindenről szerettem volna beszélni, és nagyon sok minden kimaradt természetesen, de talán a lényeget elmondtam, és ez nem arról szól, hogy én itt ismeretlen terrénumra, terra inkognitákra vezettelek benneteket, hanem pontosan arról szól ez a dolog, hogy milyen érdekes és különös dimenziói vannak ennek a foci világnak, amit mi is látunk. Tehát mindenki lát. Egyszerűen itt most nem mondtam olyat, amit ne látna mindenki, csak talán ilyen töménységben, ilyen összefoglalt módon ezt viszonylag kevesen érzékelik vagy látják. Talán ezért volt fontos az, hogy ezt a videót elkészítsem. Nagyon köszönöm, hogy meghallgattatok. Ha tetszett, nyomj egy lájkot, ha még jobban, akkor iratkozz fel a csatornámra, és ha még jobban, akkor arra kérlek, hogy segítsd a munkámat a videó alatt álló számlaszámon. Hajrá Magyarország, hajrá magyar labdarúgás, a jóisten áldjon meg!